Ez egy kicsit másabb videó lesz, mint a többi. Itt igazából nem a humorról lesz szó, ellenkezőleg nagyon fontos témáról fogunk beszélni. Figyelem, ismét a nyugalom megzavarására alkalmas történet következik. Két kisdiák olyan súlyosan megverte harmadik társát, hogy a gyereket kórházba kellett vinni. Megkezdődött az iskola, és ilyenkor rengeteg esetben fordul elő, hogy valakit szóban vagy fizikálisan is bántalmaznak. Minden évben gyermekek lesznek öngyilkosok társaik zaklatása vagy csúfolódása miatt. Nagy port kavart tavaly novemberben a 17 éves Pisti története, akit testalkata miatt nem csak csúfoltak az iskolában, hanem rendszeresen bántottak is. Zaklatásokat videóra is vették és feltöltötték a Facebookra, amik az átélt borzalmak után még jobban megalázták a fiút. Pisti 17 éves volt, amikor úgy döntött, hogy nem bírja tovább. A vonat elé fekszik sümegen. És ez azért fontos, hogy beszéljünk róla, mert nagyon sokan nem merik elmondani, mert szégyellik. Gábor 16 éves volt, amikor felkötötte magát egy fára a Szabolcs-Szatmár-Beregivaján. Gábort is rendszeresen zaklatták és szekálták az iskolában az osztálytársai. Gyerekek nem merik elmondani se a szülőnek, se senkinek, hogy mi történik velük, mert szégyellik. Megfélemlíti, zsarolja, zaklatja, hogy ő kerüljön feljebb. Szóval ez egy kicsit egy ilyen hatalmi harc. Szóval el szeretnék mondani egy történetet még 14 évvel ezelőttről, amikor rendőr voltam, és Budapesten ott láttam el járőrszolgálatot. A magyar diákok 66%-át rendszeresen éri, vagy érte fizikai, lelki vagy verbális erőszak az iskolában. Azért szeretném ezt a történetet elmondani az akkori időből, hiába már ilyen régen volt, mert hát ha valaki tanul belőle, és hát ha rájön arra, hogy ő is rosszat csinál mással, és befejezi ezt. A gyerekek 25%-a nem mer segítséget kérni. Meg szeretnék bátorítani minden gyereket, hogy tényleg kérjenek segítséget. Megadom az elérhetőséget, információkat, hogy hol lehet segítséget kérni. A Kékvonal Gyermekkrízis Alapítvány irodájában fogadják az ország minden pontjáról a segélykérő gyerekek telefonhívásait. És azért akarom igazából elmondani ezt a történetemet, mert hát ha tud belőle erőt meríteni valaki, vagy hogyha elkövető valaki, és még lehet, hogy nem is tud róla, az meg belátja, hogy tényleg rossz úton van, és vagy bocsánatot kér, az a legjobb, vagy nem folytatja. A szakértők szerint nagyon fontos lenne, hogy ne csak ad-hoc megoldások szülessenek egy osztálytermi zaklatásra, hanem legyen egy olyan országos iskolai protokoll, amiben nem csak a megelőzés kap fontos szerepet, hanem a problémák megoldása is, és az, hogy baj esetén kinek mi a feladata, és pontosan mi a teendő. És azért is most csinálom ezt a videót, mert ez is szeptember-október körül volt, amit el szeretnék mondani. 5-től 8. osztályig a diákok több mint 2/3 tapasztalt már iskolai zaklatást. Szóval az történt, hogy reggel megkezdtük a munkát, 7 órakor egy Duna melletti kerületben. Jött egy bejelentés a kapitányságunkra, hogy egy kisfiú elindult reggel az iskolába, és hagyott otthon egy üzenetet, amiben az állt, hogy most reggel 8 órakor, amikor látod ezt az üzenetet, le fogok ugrani az Árpád hídról. Ezt az anyuka úgy tudta meg, hogy be volt állítva a telefon emlékeztetőre, és az emlékeztetőnek ez állt a szövegében, hogy most reggel 8 órakor pontban, amikor látod ezt az üzenetet, akkor én akkor ugrok le a hídról. Na most, ahogy megkaptuk 8 óra pár perckor ezt az üzenetet, azonnal a vízirendőrség értesítve lett, azonnal kint voltak a helyszínen, nagyon gyorsan történt minden. Egyik járőr a feltételezhető útvonalra ment, személyleírás alapján egy 12 éves gyerekről volt szó, egy kicsit ducis 12 éves kisfiúról volt szó. Valamelyik járőr bent megnézni az útvonalat, velünk együtt, velem együtt, az Árpád hídtól hozzájuk, a vízirendőrök alapból mentek a víz környékét keresni az Árpád híd körül, és a következő kerületi járőrök is segítettek az Árpád híd körül figyelni, hát ha meglátjuk a kisfiút és meg tudjuk akadályozni, amit csinált, és hát ha még nem késő. Mindenki csinálta a dolgát, én elmentem a szülőhöz, mivel utána ez volt a következő fontos, hogy felvegyük a kapcsolatot a bejelentővel, még pontosabb információkat szerezzek, még jobb személyleírást, ezért engem küldtek ki a bejelentő anyukához, hogy vegyek fel még pontosabb adatokat, valami információt még hát, ha megtudunk, ami után el lehet indulni. Az első rossz hír már meg is jött ilyenkor, mert az ügyeletesünk felkereste az iskolát, és onnan szóltak, hogy a gyerek nem érkezett be az iskolába ma reggel. Szóval
beszéltem az anyukával, mutatta a telefonját a kisfiúnak, hogy itthon hagyta a telefonját egy emlékeztetővel, ami 8-kor csörrend meg pontba, és ez jött az üzenetbe, hogy ő akkor le fog ugrani, mert nem bírja már ezeket, hogy a súlya miatt bántották őt. Fél órával később tartottam befele a kapitányságra a bejelentővel, hogy felvegyék a bejelentését. Soha nem fogom elfelejteni, ott ült mellettem a jobb egybe. Kisfiúnak a nővére is ott ült, de mind a ketten nagyon zokogtak. Nagyon rossz volt látni azt a félelmet, annyira átjött, annyira éreztem, el se lehet mondani, a félelemből jött reménykedés. Folyamatosan próbált mondani dolgokat, hogy hát ha csak megijeszteni akar, hát ha csak elment valamerre, közben elmondta, hogy az iskolában sokszor bántották a kisfiút a súlya miatt. Abszolút nem volt várható, hogy ő most valamit fog is kezdeni magával. Az anyuka mondta, hogy soha nem gondolta volna, hogy ilyen előfordulhat. Úton voltunk befele a kapitányság fele, akkor útközben közvetlen vonalon felhívott az ügyeletes engem telefonon. Ugye most nem hall az anyuka. Mondom, nem, mert közvetlenben van a fülemnél. És akkor mondta, hogy sajnos megtalálták a kisfiú holttestét, és valóban körülbelül 8 órakor le is ugorhatott, amikor be volt ígérve az üzenet. Nagyon durván kiszámolta, és meg is tette a kisfiú. Szóval ott ültem a kocsiba, egyből görcsbe szorult a torkom. Próbált rám figyelni az anyuka, de nem hallotta, hogy mit hallottam. És mondták, hogy még nem mondjam meg neki, még be nem érünk, mert neki tudja, milyen reakciót vált ki belőle, és amíg beértünk, az a pár perc, hát az olyan volt, mint valami örökké valóság, mert én már tudtam, hogy ő meghalt. De az anyuka, ő még folyamatosan reménykedett, hát ha még tényleg van remény, hogy csak megijeszteni akarta, vagy valami, hogy figyelmet felhívja magára, és végig reménykedett, nekem szakadt meg a szívem közben, hogy én már tudtam, hogy itt már nincs remény, mert ő a személyleírás alapján már tudtuk biztosra, hogy megtalálták, és meg is halt. Ez az valami hihetetlen, amit így ők is átéltek, meg amit így tényleg láttam, annyira átjött az egész érzésük, a dráma, tényleg ez az egész szituáció, és hogy annyira nem számítottak rá, annyira látszott rajta, hogy egy teljesen kultúrált, normális családból van, családi házból laktak, rendezett környezetbe, tényleg egy rossz út nem tudnék rájuk mondani, ahogy éltek, így, amit beleláttam, és az anyuka is abszolút úgy mondta, hogy ez nem is gondolná, hogy valami ilyesmi történhet. Szóval hiába tudta, hogy régen volt ilyen, hogy megszólták a súlyát, de nem olyan szinten volt az egész, hogy akár ilyenre betemethet a kisfiú. Na és ezért is akartam erről beszélni, mert akik ezeket a csúfolásokat csinálták, nyilván utána megtudták, hogy mi történt, és képzeld, hogy egész életükben ezzel együtt kell élni, hogy ez miattuk van, miattuk történt. Oké, hogy nem tudja most konkrétan senki magára venni, mert lehet, hogy többen voltak, de ezzel utána együtt kell élni, hogy miatta valószínűleg ez történt. Ez lett a következménye, és kisgyerekek nem bírnak ebbe belegondolni, hogy ennek lehet ilyen következménye. És mondjuk nem csak az lehet bullying, hogy ütnek valakit, vagy benyomják a WC-be a fejét, vagy fizikálisan bántalmazzák, hanem a szóbeli, amit azt gondolná a gyerek, hogy ez oké, el is felejti, lehet 5 perc múlva, mert már annyira megszokott neki, de akinek mondják, az annyira magára veszi, hogy még évek után is emlékezni fog rá, sőt, nem csak arra fog emlékezni, hogy ki szólt neki, ki csúfolta, kik csúfolták, az is az eszébe lesz, hogy ki volt az, aki még ott állt és nézte csöndbe, és nem szólt egy szót se, hogy figyelj csak, ez nem oké, hogy ezt csinálod. Mert sokan azt képzelik magukról, hogy ők a nagyfiúk, mert népszerűbbek, vagy jobban néznek ki, vagy bármi, és azt hiszik, hogy megtehetik. Nem. Ezek a leggázabb, legundorítóbb emberek, akik azt hiszik, hogy ilyet megtehetnek. És nem csak az, amikor valakit csúfolnak, az is bullyingnak számít, amikor 2-3-an összebeszélnek, csúfolják a másikat nem csak hogy a háta mögött, hanem pletykákat terjesztenek. Mert azt a pletykát ő valószínűleg vissza fogja hallani, és ha visszahallja egész este, meg egész nappal, meg egész életében lehet ezen fog töprengeni, hogy mások pletykának róla, és milyen kellemetlen helyzetbe hozzák. Szóval nem csak a fizikai bántalmazás, nem csak a csúfolás, hanem a háta mögött kiközösítés és a pletykák terjesztése, az még ugyanúgy beleszámít ebbe, és ugyanúgy vezethet ilyen tragikus eseményekhez. Szóval, hogyha te is ilyeneket csinálsz valakivel, hogy pletykálkodsz meg, csúfolsz meg bántalmazod esetleg, akkor gondolkozz el ezen, hogyha véletlenül olyan szituációban van a gyermek, akit bántalmaznak ilyen módon, és elkap egy ilyen rossz reggelt, vagy egy rossz nappalt, hogy még iskolában megint kell menni, és megint bántani fognak, és tudja, hogy megint csúfolni fognak, és úgy érzi, hogy ennek sose lesz vége. Vagy úgy érzi, hogy
már nincs ebből kiút, mert őt már egész életében így fogják kezelni. És úgy látja abban a pillanatban, hogy neki véget kell vetni az életének, és akkor majd megoldódik minden. És pont nincs ott valaki, akinek el tudná mondani, vagy nem is akarja, mert szégyelli, akkor megtörténnek ilyen tragikus események, és utána már nem tudnak mit csinálni. Utána ezt már nem lehet visszafordítani. Itt már nem lehet visszahozni senkit. És nem csak egy embert teszel tönkre, hanem az egész családját, a rokonait és mindenkit. És én magadat is, hogyha tisztában leszel vele, hogy miattad volt. Szóval igazából erről akartam beszélni, hogy hát ha ez valamit segít, mert ennek csak rossz oldala van, hogyha egy ilyen megtörténik, de ha már ebből tanulhat valaki, akkor azt mondom, hogy megéri megcsinálni egy ilyen videót. Tényleg az van, hogy ne tartsd magadba, hogyha ilyen van, hanem kérj segítséget. Nem ciki. Abszolút nem ciki segítséget kérni, mert ez nem egy olyan dolog, hogy jó, nézd már, a Ferike puskázik, és beköpöm. Ez nem beköpés, kiállsz magadért, és meg kell mondani a felnőttnek, van minden iskolában pszichológus, iskolapszichológus, vagy velük kell beszélni, vagy az osztályfőnöködnek elmondani, vagy akiben megbízol. Hogyha van, aki megbízol valamelyik tanárba, akiben úgy érzed, hogy jobban tudnál óra után odamész egy percre beszélni, már fogják tudni, hogy mit kell csinálni ilyen esetben. Sőt, meg is mondom, hogy ilyen esetben mit kell tenni, aki nem is akarja még az iskolába se elmondani, és szüleinek sem meri elmondani. Szóval van egy telefonszám, ami teljesen ingyenesen felhívható. Ez a 116 111, szóval 116 111. Ezt beütöd, és itt teljesen ingyen, teljesen félelem nélkül, őszintén bármit el lehet mondani, ami történik veled, és itt szakemberek vannak, itt megmondják, fognak neked segíteni. És hogyha valaki meg olyat mond neked, hogy el nem mert mondani, mert akkor megjárod, akkor ezt is el kell mondani, hogy ezt mondták neked. És félsz, mert megfenyegettek, hogy ha elmondod, akkor meg még nagyobb baj lesz. Mindent el kell mondani, ezt meg főleg el kell mondani. De ugyanez van, hogyha meg elmondod, hogy még erre is megfenyegettek, akkor még jobban komolyan fogják venni, és nem fogják kockáztatni, hogy valami bajod legyen. És meg fogják tenni a szükséges lépéseket. Van még olyan lehetőség is, hogy írsz egy e-mailt, ahol meg tudod fogalmazni, hogy mi a probléma. Mondjuk nem tudsz írni vagy megfogalmazni. Letöltesz egy ingyenes ChatGPT-t, ezt most csak azért mondom, mert ez tényleg segítség, hogy meg tudja fogalmazni neked, amit szeretnél. És elmondod a ChatGPT-nek a bajaidat, ki is próbálom. Figyelj, most én például a ChatGPT-nek el fogom mondani a bajomat, és megmondom neki, hogy fogalmazza már meg nekem, hogy be tudjam küldeni ezt a segélynyújtó szervezetnek. Szóval és figyelj, most megpróbálom. Szia ChatGPT! Szeretnék egy olyat kérni, hogy segíts nekem egy levelet megírni egy iskolai bántalmazással, szóbeli bántalmazással kapcsolatban, mivel bántanak az osztálytársaim, és szeretném, hogyha segítenél megírni ez ügybe egy levelet, és azt szeretném elmondani, hogy minden nap csúfolnak a súlyom miatt, nem hagynak békén, holnap már nem is akarok igazából iskolába menni, rossz érzéseim vannak ezzel kapcsolatban. Erről segíts már írni nekem egy e-mailt, amit el tudok küldeni. Szia! Teljesen érthető, hogy ezt egy nagyon nehéz helyzetként éled meg, és jó, hogy megteszed az első lépést a segítségkérés felé. Segítek megírni egy levelet, amit elküldhetsz egy olyan szervezetnek, ami foglalkozik iskolai bántalmazással. Az e-mail legyen őszinte és közvetlen, hogy a szervezet lássa, mennyire komoly a helyzet. Itt egy javaslat a levélhez. Tárgy, segítséget szeretnék kérni az iskolai bántalmazásom miatt. Azért írok önöknek, mert sajnos az iskolámban folyamatos szóbeli bántalmazás áldozata vagyok. Az osztálytársaim rendszeresen csúfolnak a súlyom miatt, és ez napról napra egyre nehezebben elviselhető számomra. Ez az állandó csúfolódás és gúnyolódás nagyon megvisel lelkileg, és nem tudom, hogyan védhetném meg magam ettől. Szeretnék beszélni valakivel, aki segíteni tud ebben a helyzetben, és tanácsot tud adni, hogy mit tehetnék. Kérem, amint lehetséges, vegyék fel velem a kapcsolatot, mert szeretnék mielőbb megoldást találni erre a problémára. Előre is köszönöm a segítségüket. Üdvözlettel, ha gondolod, ezt elküldheted nekik. Így egyértelmű lesz számukra, hogy sürgős és komoly helyzetről van szó, és remélhetőleg gyorsan reagálnak. Ha szeretnél még valamit hozzátenni, vagy mást is szeretnél kiemelni, nyugodtan szólj, és alakítjuk. Oké, ez csak egy példalevél volt, mivel szeretnék segíteni a gyerekeknek, hogy bátrak legyenek, és merjenek szólni valakinek, hogyha ilyen áldozatok. Szóval én azt kérdezném még tőled, hogy mit mondanál a gyerekeknek, hogy mit tegyenek ilyen esetben, hogyha ilyen szóbeli, vagy fizikai, vagy bármilyen bántalmazás áldozatai.
mit tegyenek. Ez egy nagyon fontos téma, és az, hogy segíteni akarsz a gyerekeknek, igazán értékes kezdeményezés. Azt mondanám a gyerekeknek, hogy ha bármilyen bántalmazás éri őket, legyen az szóbeli, fizikai vagy más módon, ne maradjanak egyedül a problémával. Íme néhány tanács, amit megoszthatsz velük. Beszéljenek valakivel, akiben megbíznak. Legyen az egy szülő, egy tanár, egy iskolapszichológus vagy egy közeli barát. Ha megosztják a problémát valakivel, az első lépés a megoldás felé vezet. Ne hibáztassák magukat. Fontos, hogy tudják, a bántalmazás nem az ő hibájuk. A bántalmazók tettei nem a sértett értékét tükrözik. Kérjenek segítséget hivatalosan. Az iskolákban van lehetőség arra, hogy hivatalosan is jelezzék a problémát egy tanárnak, igazgatónak vagy a gyermekvédelmi felelősnek. Néha a hivatalos bejelentés is szükséges a változáshoz. Kerüljék a veszélyes helyzeteket. Ha lehetséges, kerüljék azokat a helyeket vagy szituációkat, ahol a bántalmazás gyakran előfordul, és maradjanak biztonságos környezetben, például baráti társaságban. 5. Ne válaszoljanak erőszakkal. Ha verbálisan vagy fizikailag provokálják őket, ne próbáljanak meg visszaütni vagy visszavágni, mert ez csak tovább súlyosbíthatja a helyzetet. Fontosabb, hogy megőrizzék a nyugalmukat, és inkább az önvédelemre, a helyzetből való biztonságos kijutásra koncentráljanak. Ne adják fel. A legfontosabb, hogy ne maradjanak csendben, és ne érezzék úgy, hogy nincs megoldás. Segítséget kérni bátorságot igényel, de mindig van valaki, aki segíteni tud és megérti a helyzetüket. Ha ezeket a tanácsokat megosztod velük, segíthetsz abban, hogy bátrabbak legyenek, és tudják, hogyan lépjenek fel, amikor bántalmazás áldozatai lesznek. Na szóval kb. Azokat mondta el, amit én is. Nem ér annyit egyetlen egy ember se, vagy ilyen emberek, akik ilyeneket csinálnak, és ilyen gonoszak, nem éri meg azt, hogy te feladd az életedet, meg bármit is feladj azért, mert ők ilyenek. Később a sors el fogja rendezni, és neked meg sokkal nagyobb erőt fog adni, hogyha át tudod ezt egyszer vészelni, és tudsz segítséget kérni, de biztos vagyok benne, hogy meg lehet oldani mindent. Szóval a legfontosabb, hogy akarom, hogy ha valaki ilyeneket csinál, az észrevegye magát, mert valamikor észre se veszik a gyerekek magukat, hogy ők bántalmazók, mert ők jó poénnak hiszik, elröhögcsélnek rajta a haverjukkal, és nem fogják fel, nem jut el az agyukig. Általában az ilyen nagymenő bántalmazók alacsonyabb IQ szinten rendelkeznek. Nem fogják fel, hogy ők mit csinálnak. Nem bírják felmérni a súlyát, hogy ennek milyen következményei lehetnek. Fel kell, hogy fogjad. Hogyha te ilyen vagy, akkor fel kell, hogy fogjad, hogy te a rossz oldalon vagy. És rossz dolgot csinálsz. Pláne, hogyha pletykálsz, az is ugyanez a szint, ha verekszel, az is ugyanez, és hogyha szóban bántasz valakit, az is ugyanez. Nyilván más, hogyha fizikálisan, mert az még az hatalmas büntetési tétel is, már csak önmagából bántás. Az már kőkemény rendőrségi ügy is. Szóval ilyen esetben meg gondolkodás nélkül kell segítséget kérni. Úgyhogy igazából ebben a videóban ennyit szerettem volna elmondani, hát ha tudtam valakinek segíteni, vagy valakinek erőt adni, hogy kérjen segítséget, és hát ha valaki észreveszi magát, hogy oké, ezt lehet, hogy nem kéne, amit csinálok, mert nem tudni, hogy ki milyen szituációban, kinek milyen gondjai vannak még emellett, mondjuk a családba, vagy akármivel, lehet, hogy betegsége van, lehet, hogy családi problémái vannak, és még mellé jön egy ilyen is, ami abszolút nem hiányzik. Összejön minden, és lehet úgy látják legjobbnak, hogy véget vetnek az életünknek, ami nagyon nem szabad. Nagyon fontos, hogy segítséget kérjünk ilyen esetben. Mindenből van kiút, mindig van, aki tud segíteni. Meg lehet találni az útját, és hogyha megtaláltad az útját, még erősebb leszel, mint előtte valaha. Ha gondolod, hogy ez segíthet valakinek, akkor küld el neki a videót, vagy ha csak úgy akarnál segíteni nekem, hogy eljusson több emberhez, akkor is hozd meg légy szíves a videót, vagy küldj egy lájkot, vagy kommentet. Kíváncsi vagyok, hogy ti hogy gondolkodtok erről a témáról. Jövünk nem sokára, remélem vidámabb videóval. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok! De nem én, erős lélek, ne hagyd, hogy félelemben éljek. Minden nap egy új esély, de csak akkora nincs veszély. Kiállok magamért, nem félek, segítséget kérni. Bátorságom másokat is inspirálni fog. Együtt erősek vagyunk, bajban senkit sem hagyunk. Ha összefogunk, a világ jobb hely lesz.